Ne várja, a controllingra csettelj az adataiddal, egy ilyen című előadással készültünk nektek, és már most előrevetítem, hogy nem egy klasszikus SAP előadással jöttünk, nem egy modult fogunk bemutatni, hanem egy olyan megoldást, ami az SAP-t, illetve a vállalatirányítási rendszereknek a használatát támogatja és teszi egy picit könnyebben kezelhetővé a mesterséges intelligencia segítségével. Én Kés Márki Gergely vagyok, a Bluebox Solutionsnek az egyik alapítója. Mi a Bluebox Solutionsnél SAP tanácsadással és SAP fejlesztéssel foglalkozunk, nem meglepő, azért vagyunk itt most ezen a szakmai napon. A munkánk során volt lehetőségünk megismerni nagyon-nagyon sok céget, vállalatot, akik SAP-t használnak, és láttuk azoknak az üzleti folyamatait, a kihívásait, a működésüket, és két fontos dolgot tapasztaltunk. Az első, hogy egy vállalatirányítási rendszer megléte egy nagy vállalat számára manapság már alapvetésnek számít. Manapság nem számít innovációnak az, hogy valaki vállalatirányítási rendszerbe kezeli az adatait, ez egy alapfeltétel ahhoz, hogy a piacon tudjon maradni, és hogy a piacon hatékony tudjon lenni. És mi azt tapasztaljuk, hogy azok a cégek, azok a nagyvállalatok, multinacionális vállalatok, akik ma még versenyben vannak, azok rendelkeznek valamilyen vállalatirányítási rendszerrel, szerencsés esetben mondjuk egy SAP rendszerrel, mint a piacvezető vállalatirányítási rendszerrel. A második dolog, amit tapasztaltunk, az az, hogy ezek a cégek tele vannak adatokkal és információkkal. Azáltal, hogy a rendszerbe kezelik az üzleti folyamataikat, a beszerzéstől kezdve az értékesítésen át, a pénzügyön keresztül mindent, azáltal nagyon sok információ halmozódik fel ezekbe a rendszerekbe, amikhez bár vannak hozzáférések, vannak különböző riportok, lehet riportokat fejleszteni, ki lehet alakítani standard riportokat, de nekünk az volt a tapasztalatunk, hogy ezekben a rendszerekben sokkal több információ van, amiknek az elérése nehézkes, főleg, hogyha olyan ad hoc dolgokra szeretnék rákérdezni, amire mondjuk még nincsen egy standard report készítve. És nagyjából itt született meg az a gondolat, hogy ezen a területen valamit kéne csinálni, és ez alapján döntöttünk úgy, később Benedekkel, hogy létrehozunk egy új terméket, egy új céget, amit Chatmetisnek hívunk, és ma erről fogunk nektek itt beszélni. Én Kés Márki Benedek vagyok, én alapvetően az adatos világból érkeztem, adattárházakkal és reporting rendszerekkel foglalkozom. Egyébként fő fókuszban pénzügyi területen, banki szektorban. Én 2020-ban egy nagy bankban dolgoztam, és vezetői reportingot fejlesztettem. Tehát a board meetingekre ilyen nagyon szép chili-willy dashboardokat készítettem, amin hétről hétre át tudta tekinteni a bank vezetése, hogy a legfontosabb mutatószámok hogyan alakultak egyik hétről a másikra. Az egyik ilyen board meeting után megkeresett engem a CFO, hogy az egyik board tag mondott neki valamit, azzal kapcsolatban, hogy hány ember lépett ki a hitelmoratóriumból, és hogy legyek szíves validáljam ezt a számot, mert ő nem biztos benne, hogy ez helyes. Én gyorsan meg is kerestem az egyik jó barátomat a controllingon, akiről tudtam, hogy egy kiváló controllingos, hogy legyen szíves segítsen nekem ebbe az ügybe, de hát mivel ő egy kiváló controllingos volt, ezért le volt terhelve. Így hát írtam neki még egyet, hogy mégiscsak a CFO-nak kell, legyen szíves segítsen nekem ebbe a témába. Ő erre már válaszolt is nekem, CC-ben az én főnököm, meg az ő főnöke, hiszen mégiscsak a CFO-nak kell, és hát a válaszában az volt, hogy neki még el kell menni a területi vezetőhöz, hogy ezt a számot validálni tudja. Elment a területi vezetőhöz, szépen visszaért az információ a controllinghoz, majd utána hozzám. Így én el tudtam mondani a CFO-nak, hogy egyébként igen, ez a szám helyes. Hát ő erre azt kérte tőlem, hogy ez tök jó, de mi lenne, hogyha ezt felraknánk erre a chili-willy dashboardra, és innentől kezdve minden héten ott tudna lenni ez a szám. Én el is kezdtem ennek a fejlesztését, szerintem nagyjából egy nap alatt végeztem vele, majd írtam az infrastruktúrának, hogy legyenek szívesek, tegyék ezt ki nekem tesztkörnyezetre, majd írtam a tesztkoordinátornak, hogy legyenek szívesek, hozzák létre a tesztesetet hozzá, majd írtam a controllingnak, hogy legyenek szívesek, fogadják el a tesztesetet, majd írtam az infrának, hogy legyenek szívesek, telepítsék éles környezetre ezt a fejlesztést, release ablakon kívül, hiszen mégiscsak a CFO-nak kell. Így történt, hogy nagyjából 7 ember és 9 nappal később sikerült válaszolni a kérdésre.
Na hát nagyjából ezen a ponton fogalmazódott meg az a gondolat először, hogy nem biztos, hogy ez így teljesen jól van, és kellene valami nagyot álmodni, valami olyan alkalmazást, amiben a CFO a kérdését föl tudja tenni egy alkalmazásnak, és azonnal 0 ember bevonásával azonnal választ tud kapni a kérdésére. Nagyjából én ezen a ponton kezdtem el érdeklődni a különböző mesterséges intelligencia modellek iránt, és hát egészen másfél évvel ezelőttig érdeklődgettem. Akkor jutottam oda, hogy szerintem ezek a nagynyelvi modellek már kellőképpen okosak ahhoz, hogy érdemes legyen őket a reporting alkalmazásába állítani, és egy olyan termékvízióval kerestem meg a Gergőjéket, a Blueboxot, ami szerintem a legfájóbb pontokra akart választ adni. Mégpedig, hogy hiába volt a 2010-es években egy nagyon-nagyon erős húzószó az önkiszolgáló BI, tehát mindenki igyekezett olyan eszközt fejleszteni, ami az adatokat, az adatelérést, az információt demokratizálja, de ez hát inkább kevesebb, mint több sikerrel sikerült, hiszen nem sikerült olyan alkalmazást fejleszteni, amit tényleg egy üzleti felhasználónak mindenféle előzetes alkalmazás ismeret nélkül oda lehetne adni, és ő ezt teljes körűen tudná használni. Ezért mindenképp valami olyat szerettünk volna csinálni, amit kizárólag természetes nyelven lehet instruálni. Tehát szabad szöveggel mondhatom meg neki, hogy mit akarok tőle, szabad szöveggel tehetek föl neki kérdéseket, és ezt ő megérti. A második nagyon fontos fájó pont az az, hogy hiába tud az üzlet jó kérdéseket feltenni, ahhoz, hogy egyébként arra vonatkozó válaszhoz eljusson, ahhoz ismernie kellene az adatoknak a fizikai helyét, a fizikai elnevezését, az adatbázis struktúrákat, hogy egyáltalán tudja az IT-nak megmondani, hogy mi az a pontos adat, amire szüksége van. Ezért mi mindenképp egy olyan eszközt akartunk, aminek a használatához nem kell pontosan ismerni az adatnak a fizikai nevét, bőven elég, hogyha én körülírom ezt az adatot szabad szöveggel. Az alkalmazás az visszakérdez tőlem, hogyha nem pontosan írtam körül, esetleg pontosításokat ad nekem. A harmadik fontos pont pedig, hogy nagyon nem mindegy, hogy a megkapott adatokat egyébként milyen formában tálaljuk a felhasználónak. Tehát egy hosszú Excel tábla, az még utána nagyon sok időt tud igénybe venni, még abból egyébként olyan adatvizualizáció lesz, ami könnyen értelmezhető. Tehát mindenképp azt szerettük volna, hogyha amellett, hogy pontosan le tudjuk kérdezni az adatokat, mindig a kérdéshez illeszkedő legrelevánsabb adatvizualizációt tudjuk kiválasztani, és azonnal abban jelenítjük meg a felhasználónak. És hogy pontosan miért is most, meg miért foglalkozunk egy ilyen témával? Én azt gondolom, hogy a miért mostra könnyű a válasz, hogy most jött el az ideje. Most voltak olyan technológiai áttörések az elmúlt években a világban, amik mondjuk a számítási kapacitások növekedésével, amik lehetővé tették, hogy a mesterséges intelligencia modellek fejlődni tudjanak. És olyan fejlődéseken mentek keresztül ezek a mesterséges intelligencia modellek, főként ezek a nagynyelvi modellek, amik szükségesek voltak ahhoz, hogy egy ilyen víziót, amit itt Benedek megálmodott, azt meg is lehessen valósítani. Én azt gondolom, hogy egy ilyen szakmai konferencián ülünk, ráadásul egyetemen, hogy a ChatGPT-t azt mindenki ismeri, meg mindenki használta, és hogy láttuk, hogy ez hogy fejlődött, és hogy a legújabb modellek mire képesek már, és én azt gondolom, hogy egészen megdöbbentő, hogy mennyire emberi módon képesek kommunikálni, hogyha csak a kommunikációs részüket nézzük, és ez egy elengedhetetlen feltétele volt annak, hogy egy ilyen terméket meg tudjunk alkotni. A másik feltétel az sokkal inkább üzleti. Mi azt tapasztaljuk az ügyfeleink körében, hogy a cégeknél megjelent egyfajta nyitottság a mesterséges intelligencia használatára. És amíg fél éve csak arról beszéltem, hogy megjelent egyfajta nyitottság, megjelent egyfajta motiváció is, vagy talán kényszer is, hogy a mesterséges intelligenciát beépítsék a működésükbe, hiszen az látszódik, hogy ez nem egy múló hype, ami egyszer meg fog szűnni. Látszik, hogy ez át fogja formálni azt, ahogy az üzletet csináljuk, át fogja formálni azt, ahogy a munkakörök kinéznek, és szerintem már valami hasonlót átéltünk az internet elterjedésével, és most is valami nagy változásban vagyunk benne, és én azt látom, hogy ezt a cégek látják. Nem ritka esetben
találkozunk azzal, hogy már most van elkülönítve büdzsé a cégekben arra, hogy amúgy találják meg a megfelelő use case-eket a mesterséges intelligencia használatára, illetve találjanak olyan megoldásokat, amiket ki lehet próbálni, pontosan abból a célból, hogy amúgy versenyképesek maradjanak, és nehogy a versenytársaik lekörözzék őket. És hogy mi miért foglalkozunk ilyen, hogy én a prezentáció elejében mondtam, hogy milyen SAP tanácsadó cég vagyunk, meg SAP fejlesztő cég, arról nem beszéltem, hogy ezelőtt is nagyon sok olyan témánk volt, amikor olyan megoldásokat kellett fejlesztenünk, amik valamelyik oldalról körbeveszik, vagy támogatják az SAP-nak a működését, esetleg kiegészítik. Legyenek ezek webportálok, különböző mobil alkalmazások. Tehát az életünknek eddig is része volt az, hogy egyedi fejlesztési megoldásokat készítünk, amik jól integrálódnak az SAP-val. Így adott volt a technológiai tudás ahhoz, hogy egy ilyennek a technológiai részét meg tudjuk valósítani. És hogy mi tesz minket alkalmassá arra, hogy mondjuk egy ilyen innovációba belefogjunk, egyértelműen a csapat. Amikor mi a Blueboxot megalapítottuk az üzlettársammal, akkor azt tűztük ki célul, hogy mi építünk egy igazán alkotó csapatot, akik motiváltan tudnak dolgozni, akik ha kapnak egy problémát, azt szeretik is megoldani, beleállnak és meg is tudják oldani. És ezért szoktuk mindig azt mondani, hogy mi nem a legjobb .NET fejlesztőt keresünk, mi nem a legjobb ABAP fejlesztőt keresünk, mert ma ez a világ, olyan embereket keresünk, akik ma nagyon jók .NET-ben, meg nagyon jók ABAP-ba. De nekünk olyan emberek kellenek, és olyan csapat kell, aki 5 év múlva, 10 év múlva is meg fogja állni a helyét, és én még nem tudom mibe, 5 év múlva majd AI++-ba fogunk fejleszteni, meg 10 év múlva Future Sharp-ba, de hogy majd a jövő technológiáit is ez a csapat, én azt gondolom, hogy meg fogja tudni ugrani. Hogy ha valakivel, akkor ezzel a csapattal én igazán el tudtam képzelni, hogy egy ilyenbe belevágunk. Igen, és akkor, ahogy itt a Gergely szavaiból kitűnt, ők el is kezdték velem az előbb vázolt víziót kidolgozni, felültek velem erre a Dili vonatra, elkezdték a megvalósítást, és hát nyilvánvalóan elég sok kihívásunk volt. Ahhoz, hogy egy kicsit ezekről a kihívásokról beszéljek, engedjétek meg, hogy egy nagyon picit beszéljek ezekről a large language modellekről, vagy nagy nyelvi modellekről, bár valószínűleg itt ezen a karon elég sokatok tisztában van ezeknek a működésével. Azért az a kérdés szokott fölmerülni mindig, hogy valóban intelligensek ezek az AI-ok, vagy nem. Ugye a rövid válasz, hogy nem. Ezek statisztikai algoritmusok mentén a megadott kontextus alapján mindig meg fogják mondani, hogy mi a legvalószínűbb következő szó, meg aztán a következő, meg az azutáni. Ez egyébként meglepően hasonlít egy emberi kommunikációra, de a szó igazi értelmében nem rendelkezik intelligenciával. Ebből két nagyon fontos dolog következik. Az egyik, hogy nagyon fontos a kontextus, amit megadunk neki, hiszen az alapján fogja számolni ezt a valószínűséget. Ugye a mi alkalmazásunk esetében ez a vállalatnak az adatvagyona, vagy az adatvagyonát leíró egyéb információk. Azt még tudni kell ezekről a modellekről, hogy alapvetően nem olcsó mulatság a használatuk. Tehát általában azért kell fizetni, amennyi ilyen kontextust az ember átad ezeknek a modelleknek. Tehát el tudjuk képzelni, hogy mennyibe kerülhet, hogyha mondjuk egy vállalat teljes adatvagyonát át szeretnénk adni egy ilyen nyelvi modellnek, hogy egyébként menjen rajta végig és hozza meg a saját döntéseit. Egyrészt fizikailag se fér bele, tehát ma nincs olyan modell, amelyikbe ez beleférne, másrészt pedig hihetetlenül sok pénzbe kerülne. Tehát nyilván ezt nekünk valamilyen módon meg kellett oldani, hogy ebben egy olyan terméket csináljunk, ami megfizethető. Éppen ezért mi például nem is adunk át semmiféle adatot, teljesen saját fejlesztésű adatlekérdező, meg adatvizualizáló eszközünk van, hanem csak és kizárólag a beszélgetésre használjuk, és minden egyes részegységének az alkalmazásunknak pontosan annyi információt adunk csak át, amennyire ténylegesen szüksége van. Talán ez az, ami a legjobban elérhetővé tudja tenni ezt az alkalmazást. A másik, ami következik abból, hogy ez egy statisztikai modell, hogy mindig lesz legvalószínűbb válasz. Még akkor is, hogyha ez a válasz nem helyes, vagy nem tűnik helyesnek. Tehát, hogy az ember, amikor beszélget a ChatGPT-vel, van olyan érzése, hogy állandóan, folyamatosan válaszol. Még akkor is, hogyha nem tudja, még akkor is, hogyha bizonytalan. Éppen ezért nekünk nagyon fontos volt, hogy betiltsuk ezt a válaszadási
kényszert a mi alkalmazásunknak. Pontosan olyan alkalmazást akartunk fejleszteni, ami bizalmat ad, ami azt mondja az ügyfélnek, hogy én le fogom kérdezni pontosan az adataidat. Ezért rengeteget fejlesztettünk abba az irányba, hogy az alkalmazás mindig kérdezzen vissza, hogyha valami olyan félreértésre adó okot lát, amit egyébként ő nem tud megválaszolni kapásból, de még az is előfordulhat, hogy azt fogja válaszolni az alkalmazás, hogy jelenleg ebben a kontextusban én nem tudok erre a kérdésre megbízhatóan választ adni. És akkor itt is kezdtem kapirgálni már a bizalom témakörét, hogy mit kezdek egy olyan eszközzel, aminek, hogyha nagyon akarom, akkor be tudom bizonyítani, hogy én vagyok az angol király. Tehát, hogy az AI képes halucinálni. Alapvetően nekünk erre két fontos válaszunk volt. Az egyik, hogy arra használjuk ezeket a nagynyelvi modelleket, amire való, tehát a beszélgetés. Arra használjuk, hogy értse meg a felhasználót, hogy mire kíváncsi, illetve arra, hogy egyébként nagyon szép szöveges válaszokat tudjon adni, de ahogy mondtam, nem használjuk adatlekérdezésre. A másik fontos dolog itt az volt, hogy minden egyes részegységét az alkalmazásunknak külön matematikai algoritmusokkal validáljuk, hogy nem történik-e valami olyan ellentmondás, amit a felhasználó egyébként nem szeretne a végén. És a harmadik nagyon fontos kihívás az az adatbiztonság. Tehát, hogy ma jogosan kérdezi meg minden egyes ügyfél, minden egyes nagyvállalat, hogy amikor én a mesterséges intelligenciát használom, akkor mégis kinek a modelljét tanítom, egyébként milyen modellt tanítok, hova mennek az adataim, ki fogja azokat felhasználni. Különböző gyártóknak van különböző megoldásaik, válaszaik erre, amit az ember egyébként vagy elhisz, vagy nem. Éppen ezért, hogy ennek a méregfogát kihúzzuk, mi a 0. pontban azt mondtuk, hogy adatot nem láthat AI. Tehát, ahogy említettem már itt többször, a beszélgetéshez használjuk, de egyébként magára az adatlekérdezésre és az adatelemzésre klasszikus programozással megírt alkalmazást használunk, mert hogy fölismertük, hogy bőven elég, hogyha az AI tudja azt, hogy van valahol a világban egy vállalat, aminek van valahol valamilyen nevű adatbázis, amiben van egy valamilyen nevű mező, aminek az a tartalma, hogy adózás előtti eredmény. Ha ennyit sikerült neki átadnunk, onnantól kezdve már mi alkalmazás szinten mindent meg tudunk oldani. És hogy hol is tartunk ezzel a szerelem projekttel. Én azt gondolom, hogy nagy bátran felírtuk oda, hogy elkészült a termék, hiszen van egy olyan termékverziónk, amit értékesítünk, amivel elmegyünk az ügyfeleinkhez, és ami tényleg valós üzleti értéket teremt az ügyfeleink számára. De amúgy, hogyha mélyebben belenézünk, egy olyan termék, ami egy ilyen gyorsan és turbulensen változó technológiára épül, én azt gondolom, hogy soha nem tud elkészülni. Másik oldalról folyamatosan kapunk visszajelzéseket, ötleteket, hogy amúgy ezt a terméket hogyan lehetne még jobbá tenni, még több funkcióval kiegészíteni, hogy igen, bár van egy elkészült verziója a terméknek, én azt gondolom, hogy ennek a fejlesztése ilyen szempontból nem tud megállni egyáltalán. Körvonalazódik, hogy hol tudunk igazán hasznosak lenni, és hol tudunk például gyors bevezetéseket csinálni. Ugye mi egy reporting rendszert építettünk, egy mesterséges intelligencia alapú reporting rendszert. Reporting rendszert akkor lehet igazán hatékonyan használni, hogyha van egy ahhoz megfelelő adatbázis, ami mindenképpen valami jól struktúrált adatpiac, jobb esetben egy adattárház, ahol amúgy az adatok már ki vannak tisztítva, és ami riportálásra alkalmas. A mi tapasztalatunk az, hogy ilyen adattárház megoldásokkal jellemzően nagyvállalatok rendelkeznek. Nagyvállalatok, multinacionális vállalatok, és ők azok, akiknek az az előfeltételük megvan, amivel mi tudunk gyors bevezetést csinálni. Számomra személyesen nagyon pozitív tapasztalat volt ennek ellenére, hogy amúgy a kis és középvállalatok körében is nagyon nagy a nyitottság, és akár erre a termékre is nagy nyitottság van, és nagyon szívesen használnának egy ilyen terméket. Ott abban nehézségbe ütköztünk, hogy igen, a terméket nagyon szívesen el tudnánk adni, viszont azelőtt, hogy egy ilyet el tudjunk indítani, nekünk adattárházat kell építenünk, ami mondjuk egy ilyen projektnek a ráfordítás igényét nagyon meg tudja sokszorozni. És éppen ezért kezdtünk el azon gondolkodni, hogy tudnánk nekik valami gyorsabb megoldást csinálni, valami olyat, ami beláthatóbb, és mivel mi a BlueAx-nál ugye SAP bevezetéssel is foglalkozunk, mi vezetünk be SAP-t a kis és középvállalatoknak is. Nem tudom, mennyire hallottatok róla, az SAP-nak van egy Business One terméke, ami nem a nagyvállalatokra lett optimalizálva, hanem a KKV-kra.
és ehhez csináltunk például egy standard transformációt, amin keresztül kvázi plug and play módon rá lehet ezt a terméket kapcsolni, és közvetlenül lehet a vállalatirányítási rendszerből riportálni. A harmadik pont, amit még talán itt a prezentáció elején előre vetítettem, az az, hogy ez egy külön cég, ez egy egytermékes cég, aminek egyértelműen egy startup életutat szántunk, és nem véletlenül. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ezen a piacon annyira gyorsan kell fejlődni egy ilyen termékkel, hogy ahhoz, hogy igazán sikeresek leszünk, egy sokkal gyorsabb növekedést kell produkálnunk, mint amit egy organikus növekedés megengedhetne magának, hogy rátettük egy ilyen startup életútra ezt a terméket, ezt az egész céget, és most például dolgozunk azon, hogy amúgy további kockázati tőkét vonjunk be ebbe. Az első tapasztalatokat már látjuk, és körvonalazódnak azok a területek, ahol igazán jó use case-ek vannak, igazán jó használati esetek vannak arra, hogy mire lehet egy ilyen alkalmazást használni, és az első és legkézenfekvőbb azok a vezetői megbeszélések, felsővezetői megbeszélések, azok a megbeszélések, ahol döntéshozatal születik, és ahol amúgy információigény van a döntéshozáshoz, ahol ad-hoc kérdések merülnek föl, amikre lehet, hogy még soha senki nem kérdezett rá, amikre még nincsenek riportok, még nincsenek kimutatások. Ezek olyan kérdések, amik pont nem engedhetik meg maguknak azt a lassú folyamatot, amit itt a Benedek a prezentáció elején azzal a 9 nappal végigmutatott. És akkor itt el tudjuk képzelni, hogy milyen hozzáadott értéket tud az teremteni, hogyha van ott egy eszköz, amit ott közvetlenül lehet kérdezni, és hozzájutni ezekhez az információkhoz. De nagyon jó példa volt, például egy magyarországi bankkal beszélgettünk, akiknek van központi controllingja, van központi BI csapata, van több száz oldal standard reportja, és hogy amúgy a controllingban nagyon előre haladottak, de tipikusan a középvezetők, a bankfiókok vezetői azok, akik pusztán ezekből a standard riportokból tudnak tájékozódni, és ott nagyon sokszor felmerül az igény, hogy ők szeretnék a fiókjuk tevékenységét optimalizálni, és még plusz információkra lenne szükségük, viszont arra már a központi controlling nem alkalmas, és ahhoz már túlterhelt, hogy egyesével a fiókvezetők igényeit ki tudja szolgálni. Ilyen esetben is például egy igazán jó esetet találtunk ennek a használatára. De hogy ez nem csak egy vezetőknek szánt rendszer, operatív szinten is vannak nagyon jó példák, ilyenek az értékesítők, illetve azoknak a diszpécsereknek a munkája, akik a vevőkkel tartják a kapcsolatot. Ugye a nagyvállalatoknál sokszor ez több ezer vagy 10 000 vevőt jelent, akiknek az adatait, információit, történetét nem lehet fejben tartani, és képzeljük csak el, hogy mennyire előnyös az, hogy azzal a tempóval, ahogy az ügyfél tud kérdezni a telefonba, a diszpécser vagy az értékesítő tud kérdezni a rendszertől, és azonnali választ adni. De hogy ne csak itt beszéljünk róla, készültünk egy nagyon rövid demóval, hogy lássátok is, hogy kell egy ilyen terméket elképzelni a fejlesztés után, és hogy is működik ez. Itt is vagyunk, alapvetően ez az eszköznek a felépítése, bal oldalt láthatunk egy klasszikus chat felületet, és jobbra fognak nekünk egy ilyen dashboard felületre majd megérkezni a különböző adatvizualizációink. Tehát ugye azt említette a Gergő, hogy ez egy SAP Business One adatmodelljére készült ez a ChatMetis verzió, tehát ilyen gyártáshoz kapcsolódó kérdéseket fogunk föltenni neki. Tehát megkérdezhetjük tőle, mondjuk, hogy mennyi volt a vevői rendelések összege értékesítőnként. Szépen megkeresi a szükséges adatokat hozzá. Ha megtalálta, lekérdezi ezeket az adatokat, majd kiválasztott egy oszlopdiagramot, amiben szerinte a legoptimálisabb ennek a megjelenítése, és meg is jelent a jobb oldalon. Ez a diagram egyébként, ennek a diagramnak vannak ilyen klasszikus kapcsolói, mint mindenek, tehát meg lehet jeleníteni rajta az adatpontokat. Egyébként lehetőség van a diagramokat lementeni külön PNG-be, ugye tudjuk, hogy minden aztán a végén egy PPT-be végzi. Lementhetem az adatokat, amik a diagram mögött vannak. Megnézhetem az SQL lekérdezést, hogy konkrétan mi az a lekérdezés, ami befutott az adattárházba. És mehettek egész nyugodtan tovább, mondjuk mondhatom neki, hogy havi bontásban mutasd. Elkezdett gondolkodni. Megértette a kérdésemet, és ki is rajzolta nekem. Itt két dolgot láthatok, két fontos dolgot jegyeznék meg. Az egyik, hogy nem kellett neki mondanom, hogy továbbra is a vevői rendelésekre vagyok kíváncsi értékesítőnként, hanem csak annyit mondtam neki, hogy havi bontásban, és ő értette, hogy mire vagyok kíváncsi.
A másik, ami szembetűnő, hogy nem mondtam neki, hogy milyen évre vagyok kíváncsi, tehát itt most 10 évnyi adatot látunk hirtelen megjelenni, és én meg is tehetem, hogy akkor azt mondom, hogy ezt szűrd 2014-re, ott látszik, hogy volt valami kiugró adat, és meg is jelent nekünk egy táblázat, egyébként itt a chatten is minden egyes diagramhoz kapunk egy rövid magyarázatot, hogy mit láthatunk. Valamiért ő úgy döntött, hogy a táblázati forma lesz a legmegfelelőbb ennek az adatnak a megjelenítésére. Hát én ezt felülbírálhatom, és továbbra se kell kattingatnom, hanem annyit mondok neki, hogy vonaldiagramon mutasd. Ő megértette, hogy mire vagyok kíváncsi, ugyanarra, amit az előbb kérdeztem, csak vonaldiagramon szeretném látni, így hát egy vonaldiagramon láthatjuk 2014-re szűrve a vevői rendelések összegét értékesítőnként. Ugye most, aki egy kicsit is foglalkozott BI rendszerekkel, abban a pár lépésben elég sok klasszikus funkciót mutattam be, szűrés, új dimenzió beemelése a riportomba, report módjának a megváltoztatását, és egész eddig még egyet csak kattintottam az alkalmazásba, mindent szövegesen vezéreltem. Ugye, ami nagyon jó, hogy ezek a nagy nyelvi modellek, amiket használtunk, ezek gyakorlatilag bármilyen nyelven tudnak. Tehát én azt is mondhatom neki, hogy akkor ugyanezt, ja igen, tehát itt amúgy ki is lehet törölni azokat, amiket nem akarunk látni, de ezt is mondhatom neki, hogy ezt akkor innentől angolul mutasd meg nekem. Abban a pillanatban, hogy én ezt leírtam neki, fogok kapni egy új diagramot, amin már a cím angol, amin egyébként nyilván az értékesítők azok magyarok, tehát az ő nevük nem változott meg, de a chat nyelvezete is átváltott nekünk angolra. Ha akarnék és tudnék kínaiul, akkor kínaiul is kérdezhetnék tőle, és egész nyugodtan válaszolna nekem. Egyébként maga a dashboard felület az ugyanúgy működik, mint egy klasszikus BI rendszerben, a diagramok átméretezhetőek, odébb rakhatóak, úgy tudom őket rendezgetni, ahogy nekem ez a legkényelmesebb. Ugye eddig olyan klasszikus adatlekérdezéseket csináltunk, amik az adatbázisban megtalálható mezőket kérdeznek le, de egyébként az eszköz képes arra, hogy olyan generált mutatószámokat is megkérdezzünk, amik egyébként az adatbázisban úgy nem szerepelnek, ahogy én kíváncsi vagyok rá. Csak egy kicsit el kell mondani neki, hogy mire vagyok kíváncsi. Tehát mondjuk megkérdezhetem tőle, hogy mennyi volt a vevői rendelések összege 2014. januárjában az egész évhez képest százalékosan. És ugye ez már egy olyan szám, ami így ebben a formában nem található meg az adatbázisban, tehát több számot kellett neki ezt használni, és valamiféle műveletet kellett rajta végezni, de azzal, hogy én ezt elég jól körülírtam neki, ezzel probléma nélkül el tudta végezni ezt a feladatot. Köszönjük szépen a figyelmet!